Cégünk, a Bramag Kft. Minden évben részt vesz a Construma építőipari kiállításon. A tavalyi évben egy termoprotektor cseréppel nyertük el a Construma nagydíjat, és nagy örömünkre szolgál az, hogy idén ismét egy Construma nagydíjhoz tudtunk jutni. Az idei Construma nagydíjat pedig ennek a Bramag 7 fokos tetőcserépnek köszönhetjük. A tetőcserépről, illetve egy komplett rendszerről kell, hogy beszéljek. Elmondható az, hogy a piaci igényekre próbáltunk meg válaszolni ezzel a termékkel. 2 nap telt el jelenleg a Construmából. Én annak örülök, hogy nagyon sok tervező, építész kollega látott ki, és érdeklődtek ezután a termék után. Nagyon örömre szolgált az, hogy megmutathattam, hogy miben rejlik ennek a tetőcserépnek a tudása, milyen technológiákat valósítottunk meg, és hogy tudtuk azt elérni, hogy tetőcserépfedéssel egy 7 fokos hajlásszöget el tudunk érni. És mindazon túl, hogy a tetőcserépről beszélhetek, még további öröm az, hogy ezen a tetőcserépen keresztül megvilágíthatom azt, hogy a Bramag milyen koncern háttérrel rendelkezik, milyen fejlesztések vannak, milyen fejlesztések várhatók a jövőben, illetve megmutathatjuk azt, hogy a termékeinket miként teszteljük, miként tudjuk bizonyítani azt, hogy ezek a termékek több évtizedes élettartamnak meg fognak felelni. Elindultunk egy úton, a tetőcserepeinket megpróbáljuk könnyíteni, tehát könnyebbé tenni. Ez azért szükséges, mert a piacnak úgy látom, hogy van egy igénye arra, hogy könnyű fedőanyagokat keresnek. Főleg a felújítások terén ugye sokszor szempont az a végfelhasználók szemében, hogy a tetőszerkezet nem biztos, hogy elbírja az új fedőanyagot, így van, keresjük a könnyebb fedőanyagot. Holott hozzá kell tennem, hogy egy tetőszerkezetet nagyjából olyan 250 kg per négyzetméteres tömegre kell méretezni. Ugye itt van szélteher, hóteher, a fedésnek a tömege, és így tovább sorolhatnám még. Tehát ebből a 250 kg-ból a tetőcserépnek a tömege az egy nagyon keskeny kis szegmens. Ezen a kis keskeny szegmensen még tovább szűkíteni technikai szempontból nem feltétlenül lenne indokolt, de hogyha a végfelhasználónak meg ez igény, és a kivitelezőknek a munkáját könnyebbé tesszük azáltal, hogy könnyebb fedőanyagokat fejlesztünk ki, akkor ezt természetesen megpróbáljuk megtenni, és így született meg egy olyan tetőcserép, amelyiknek 3,9 kg a súlya, azt itt a mellettünk lévő maketten láthatjuk. Így van, tehát ez egy picit ízelítő abból, hogy mi várható majd itt a következő években.